kedves Vapor-társak, Dirty Dave vagyok az LCG fórumról, és amit most be fogok nektek mutatni, az egy igencsak prémium összeállítás. Eagle Talon fórumtárstól kaptam kölcsön, hogy nyugodtan videózzam meg. Körülbelül egy hete van nálam, azóta folyamatosan tesztelgetem őket. Ebből is most, amit meg fogok nektek mutatni, az nem a kazán lesz, ez majd még meglepetés. Egy következő videóban meg fogjátok látni, hogy mi is ez, de egyesek már valószínűleg kitalálták ennyi alapján is, hanem az Astro nevezetű mechanikus módkészülék, amiről fogok nektek beszélni. Igen, ő az Astro, Eagle Talon Astroja, a 409-es sorozatszámú. Na, mi is ez az Astro? Nézzük csak. Ez egy teljesen mechanikus módkészülék, ami acélból és rézből készült. Egy Kato nevezetű, és nem a szomszéd Kató néni, hanem egy Kato nevezetű, vagy Keito nevezetű koreai úriember gyártja ezeket a modokat. Egy remekül kidolgozott modról beszélhetünk. Tehát, amint említettem, polírozott acélból van a készülék. A teteje, énekelhetnénk, hogy sárga rézből van a pipakupakom, ez ugyanis réz, egy ilyen nagyon szép mintával, valamint itt a talpkapcsolónál is van egy rézberakás. Méreteiben egy igen kompakt készülékről beszélhetünk. Igen, itt rögtön az egyik negatívum az hallható, kicsit nyikorognak a menetek, de szedjük szét, kiveszem belőle az aksit, és megmutatom, hogy is néz ki a legkisebb 18-350-es állásban az Astro. Iszonyat picike, szerintem bátran nevezhet az egyik legkisebb modkészülék kategóriában, és talán még meg is nyeri. Ugyanis az egész ekkorka a legkisebb állásában. Ide rakom a Z-Max mellé. Tehát körülbelül fele akkora, mint a Zigelei Z-Max. Valamivel nagyobb lesz 18-650 állásba, de még így is egy igen kompakt készülékről beszélhetünk. Belerakok egy 18-650-est. Kitekerem. És menjen helyére a talpkapcsoló. Így sem mondható nagynak a készülék. Ez még abszolút továbbra is egy igencsak kompakt méretnek mondható szerintem. Tehát még így is jóval kisebb, mint az Z-Max. Na, akkor nézzük fölülről lefele,
nézzük meg, hogy hogyan is áll össze ez a strong. Van egy kupakrészünk, ez részből van, látszik, hogy gyönyörű mintázata van, és van itt nekünk egy állítható középérintkező, amit csavarhúzóval tudunk állítani. Aztán jön a lézergravírozott külső, illetve felső csőrésze, amin láthatjuk a lézergravírral megvalósított logót, Astro, egy fejreállított és egy sima A betű. Nekem nagyon tetszik ez a logó egyébként, és mint már említettem, ez a 409-es sorozatszámú darab. Ezután következik a teleszkópos csőrész, illetve a középső csőrész. Ezt olvastam egy külföldi kritikát erről, ami valljuk be, hogy tényleg kicsit talán zavaró lehet, hogy ahogy tekeredik a menet rajta, úgy gyakorlatilag az első alkalommal, ahogy a meneteket betekerjük, egy ilyen kis csíkokat hagy, de szerintem ez annyira nem zavaró, sőt, szerintem kifejezetten mutatós lesz tőle így ez a kis csövecske. Utána van még egy ilyen kis extender darabunk, valamint a talp kapcsoló, ami egy szokványosnak mondható kis talpkapcsoló, igazából nagyon jól működik, kényelmes, hogyha jól be van állítva, ja, ez is állítható csavarhúzóval, és ha jól be van állítva, akkor remekül használható, valamint van itt nekünk egy ilyen kis tárcsánk, amivel le is zárhatjuk, ja, és az alja is lézergravírozva van, nagyon szép ez a logó, Astro 2013, mondja a felirat. Rakjuk össze és próbáljuk ki, illetve még valami itt, amiről itt megfeledkeztem. Itt láthatjátok, ott vannak ilyen kis levegőző bemarások a kupakon. Ezek ugye a biztonsági furatok arra az esetre, ha esetleg bármi baleset történne az akkumulátorunkkal, ami így lezárt állapotban is tud távozni az akkumulátorunkból, kiszökő gázok tudnak távozni ezeken keresztül. Na, hát rakjuk össze. Momentán nekem most 18350-es aksim nincs, így egy 18650-es IMR cellát fogok belerakni. Belehelyezem. Fölrakom a talpkapcsolót is. Összehúzom. Így tehát, így néz ki 18650-es állapotában az Astro. Na de, tekerjünk rá valamit, ha már itt van, akkor nézzük meg ezt a kazánt, amit szintén Eagle Talontól kaptam, hogy videózzam meg.
Azt hiszem, hogy nagy titkot azért nem árulok el, hogy ez a kazán, ez bizony nem vízibusz, nem BKV busz, hanem a Nimbus. Nézzük meg. Hát azt hiszem, a Nimbus az épp kezd kifogyni a lötyiből, ezért olyan nagy gőzöket most nem láthattatok. De a lényeg az, hogy amúgy nagyon jól mutat. Itt láthatjátok, itt most van egy kis rés a top cap, vagy a felső kupak, illetve a kazán között. Ha már itt vagyunk, akkor ezt állítsuk is be. Így. Most rácsavartam teljesen. És innentől fogva visszacsavarjuk a felső kupakot, és hozzáállítjuk a teleszkópos részt. Így, itt láthatjátok, teljesen szépen rajta ül a Nimbus az Astrón. Egyébként itt is láthattok kis vájatokat a levegőnek, tehát egy olyan kazán, ami nem oldalsó levegőzésű, mint a Nimbus, hanem alulról kapja a levegőt, az is megfelelő lég mennyiséget tud beszippantani ezeken a kis levegő hornyokon keresztül. No. Akkor tehát akkor pozitívumok, negatívumok. Nézzük, hogy megéri az árát az Astrón. Kezdem a negatívumokkal. Hát először is ennek kapcsán, hogy megéri az árát, el kell mondjam, hogy ez nem az olcsó árkategóriába tartozó készülék, ugyanis ez egy ilyen $180-200 körül mozog egy ilyen Astro. Amit még negatívumként el tudok róla mondani, az ugye a már említett nyikorgó menetek, valamint ez a... Hát, ezt én nem is tudom, hogy róljam-e fel neki negatívumnak, szerintem ez minden egyes polírozott teleszkópos módnál szerintem előfordulhat, illetve elő is fordul, hogy a menetek nyomot hagynak a polírozáson. Ezt én annyira nagy negatívumnak nem mondanám. A nyikorgó menetek azok már egy kicsit idegesítőbbek, de ezen is túl lehet lépni szerintem, főleg, hogy ha szeretnénk akkumulátort cserélni, akkor ne a teleszkópnál tekergessük ki, hanem szedjük le a zárókupakot, illetve a talpkapcsoló egységet, és ott cseréljük ki az aksit. Aztán nézzük a pozitívumait. Illetve még van egy negatívum, ami az lenne, hogy ugye, ha megnézzük, akkor gyakorlatilag úgymond catch cup vagy juice well kimondottan nincsen, csak ezek a kis bemarások, a minta bemarásai tudják megfogni a lötyinket, és esetleges túlcseppentés esetén ezekből kell kitürölgetnünk a túladagolt juice-t,
de még én azt mondom, ez se feltétlen olyan hú de nagy negatívum. Nézzük a pozitívumait. Hát ugye, azt nem kell mondjam, hogy igazán szépen kidolgozott készülék. Nagyon tetszik rajta a lézergravűrözött logó. Nagyon jól néznek ki ezek a kis hornyok, bemarások rajta, nagyon tetszik. Nagyon mutatós, a rézből készült felső kupak, illetve talpkapcsolónál a berakás, az alján is lézergravírozva van, a teteje gyönyörűen meg van mintázva. Úgyhogy azt kell mondjam, hogy kidolgozottságban egy igen igényes készülékről beszélhetünk, el is kérik ugyebár az árát, mint az előbb említettem. Ezen kívül nagyon kompakt, iszonyat picike, főleg 18-350-es állásba, gyakorlatilag elvész az ember markába, de ugyanakkor mégis iszonyat kényelmes. Nekem legalábbis 18-650-es állásban, mondtál nekem nincs 18-350-esem, de 18-650-es állásban iszonyat könnyű nyomkodni. Ha jól belővi az ember a talpkapcsolóját, akkor nagyon kényelmes és igazán kézreálló kis készülékről beszélhetünk. Hát, hogy kinek ajánlanám, erről igazából nagyon nem kell beszélnem szerintem. Annak, aki hajlandó kiadni 180-200 dollárt egy kis mechanikus készülékért. Ezt ugyebár azért nem mindenki teheti meg, vagy nem mindenki engedheti meg magának, de aki viszont igen, és hajlandó kiadni ennyi pénzt egy ilyen gyönyörűségért, annak mindenképp megéri az árát szerintem, mert igazán kompakt és kényelmes kis készüléket kap a pénzért, ami még ráadásul nagyon szép is. Én egyébként nem engedhetem meg magamnak, és vissza is kell adjam a tulajának hamarosan, de nagyon örültem, hogy használhattam ezt a készüléket, és hát a wishlistemen rajta van. Szívesen elfogadnék egy ilyet majd egyszer, ki tudja, hát ha egyszer sikerül rá megspórolni a pénzt. Köszönöm, hogy megnéztetek, sziasztok!